Tehát a nagyi négyzetet úgy kezdem el, hogy először is csinálok egy láncszemet, amit úgy csinálok, hogy így áthurkolom, tehát nem bogozom, csak hurkolom, és ezt fogom áthúzni. Ez lesz az első szem. Utána a láncszemeket készítek, 4-et, tehát 1-et, 2-t, 3-at, 4-et, és a legelső szembe fogok bele szúrni, és amikor beleszúrtam, akkor hurkolok, és áthúzom, és ezt is áthúzom. Így lesz most egy kis pici lyuk a közepén, tehát meg kell néznem, hogy hol van az a közepe. Itt látszik. És most 3 láncszemet készítek, 1, 2, 3, és ebbe a lyukba fogok bele szúrni, de úgy, hogy előbb ráhajtok egyet, tehát ez lesz az egy ráhajtásos pálcám, kihúzom, így most van 3 a tűn, 2-n áthúzom, és újra 2-n, és ilyeneket készítek, még egyet most, ráhajtás középre, 2-n áthúzom, 2-n áthúzom, most 3 láncszem, 1, 2, 3, ráhajtás, kör közepébe, tehát így van most 3, akkor ráhajtás, 2-n áthúzom, újra 2-n. Ez most az egyik lába, még 2-t kell csinálnom, ráhajtás, kör közepébe, ráhajtás, 2-n áthúzni, most még egyet, most megvan a 3 láb, most 3 láncszem, 1, 2, 3, ráhajtás, megint a kör közepébe 3-at. Lesz a második. Most megint 3 láncszem, 1, 2, 3, és az utolsó 3 lesz most a kör közepébe, 1, 2, és 3. Mikor ez megvan, akkor még 3 láncszem, 1, 2, 3, és most összekapcsolom, tehát ide a legfelső, legutolsó láncszemekbe kell beledugnom, és összehurkolom. Most ahhoz, hogy folytatni tudjam egy következő sorra, megfordítom, megint 3 láncszem, 1, 2, 3, és újra következnek ezek az egy ráhajtásos pálcák. 1, 2, így lett már 3 a 3 láncszememmel, és akkor most 3 láncszem, 1, 2, 3, és most mivel ez a sarok, és második sor, akkor ugyanabba a lyukba fogom azt a 3-at, 1, 2, 3, ez lesz egy sarok, és most egy láncszem, és a következő sarokba 3. Hogyha ezt így folytatod, akkor
akkor már 2 sorod lesz. Itt látszik, hogy itt van a közepe, itt volt egy sor, ez a 4, és így lett most még egy sorod. És hogyha nem színátmenetes cérnával dolgozol, akkor lehet ez a 2 sor egyforma, és most hozzákötsz egy következő színt, és 2 sort megint így csinálsz. Tehát megint megfordítod, és megint kezded ide 3 láncszem, 3 és tehát egy ilyen lyukba középre 3-at csinálsz, 3 egy ráhajtásost, a sarokba pedig mindig 2-t, és közte 3 láncszem. Ha el akarod majd dolgozni, hogy ne csüngjenek itt ezek a cérnák, akkor a legjobb az, hogyha esetleg egy kisebb horgolótűvel, vagy ugyanezzel a szemek közé valahogy behúzod, és majd úgy vágod le. Tehát itt már levághatod, és akkor nem lesz ott. Jó horgolást!